Ez az, húzat, csak lassan. Szerintem ez egy 15 kilós. Azt a kurva anyját. Hova mész te? Engedjed egy picit. Hova mész, bazd meg? Meg se tudod mozdítani, olyan, mint egy csutak ember. Meg se tudod mozdítani. Á, jön. De vigyázz, engedj majd vissza, nehogy elmegy. Engedem, mert csak elindult felé. Fáraszt ki. Elvitt egyből mi? Ja. Gyere vissza. Bokorban engedd meg. Nem, gyere föl a másik az emberhez se. Gyere, mert jön felé. Nem tudod még kihúzni hiába is. Nem baj, csak nyugodtan. Ezt a kurva anyját, hogy ugye valának. Ez az, mint a tiéd. Gyere. Szammarosszál. Oda állok is. Lassan. Várjál. Gyere fel, tedd be, gyere fel. Hol van a tetején? Csak szépen ne tépasz, hogy Nem. Elengedi magát. Nem. Nagy? Milyen mekkora balina? Hozzad ide. Oda. De csak lassan, vigyázz, mert el fog menni. Lök ki az utolsókat. Kicsi levegőt kéne adni neki. Akarom, csak nem akar feljönni a szapos. De kész. Engedjed egy kicsit. És most húz vissza. Most húz vissza, ez az, kész. Húzzad ide. Most már vége. Ez az. Húzzad ide. Ide. Azaz. Adom a levegőt neki egy kicsit. Igen, és kész. Kész. Megvan. Megvan, bazd. Meghalsz, koma? Megkorolhatok. Mekkora.